Köszöntelek szeretettel, Zsiga Attila vagyok, és most a nevelés és a kommunikáció kapcsolatáról fogunk beszélgetni. Először elmegyünk Afrikába, és megkérdezem tőled, hogy mit csinálnak este az afrikai törzsben élő emberek. Leülnek a tábortűz mellé, beszélgetnek, énekelnek és táncolnak. Ez ugye jó nekik. Hány depressziós, hány kényszerbeteg és hány szorongásos megbetegedéssel küzdő van köztük? Nem sok, ugye? A kérdés az, hogy nálad ez hogy van esténként. Képzeljük el a történet folytatását. Kapnak egyszer csak egy zsebrádiót. Megkapják a zsebrádiót, és a zsebrádió kapcsán a kommunikációk lecsökken egy dologra, mégpedig ami így hangzik, hogy pszt, nem hallom a rádiót. Hallottál már ilyet este otthon? Nálatok mi van otthon? Tévé, rádió, internet, Xbox és még egyéb érdekes dolgok. Vajon az emberek az életük végén mit mondanak? Azt, hogy de kár, hogy nem ettem több finom ételt, vagy de kár, hogy nem utaztam többet, vagy de kár, hogy nem vettem több szép ruhát magamnak? Nem. Az emberek az életük végén azt mondják, hogy de kár, hogy nem voltam többet azokkal, akiket szeretek. Az életedben mi az, ami igazán fontos? A kommunikációnak mennyiségi és minőségi oldalai vannak. Beszélnék a mennyiségről először. Egy nap egy átlagszülő a gyermekével átlagban 7 percet beszélget. Ha most megkérdezném tőled azt, hogy mi az életedben a legfontosabb dolog, akkor azt mondanád, hogy a család. És azt mondanád, hogy a legfontosabb az életben a gyermekem. És képzeld el, hogy 7 percet beszélget egy szülő a gyermekével. Én szoktam számolgatni, és elmondanám azt is, hogy 1440 perc van egy nap. A 7 perc az 1440 perchez képest az kereken fél százalék. Ez izgalmasan hangzik, ugye? Fél százalék. Mi is a fontos az életünkben? Hadd mondjak még egy számot, jó? Egy nap 284 percet ülünk a tévé előtt, ami pedig az 1440 percünkhöz képest 19,5%. Kérlek, hogy most hozz egy döntést. Fél százalék vagy 19,5%? Melyik a fontosabb és mire szánsz több időt? A mennyiségen túl beszéljünk a minőségről. 5 féle kommunikációs szint van. Az első kommunikációs szint az úgynevezett sablon párbeszéd. Beszállsz a 8. emeleten a liftbe, és a 6. emeleten beszáll hozzád még valaki. És mondjátok, hogy milyen szép időnk van. Leesett a hó, vagy kisütött a nap, mert itt a tavasz. Ez a sablon párbeszéd, és nem is akarunk mindenkivel ennél előrébb jutni. Aztán belépsz a munkahelyedre, és találkozol a portással, és a kezedben nyomják a frissen megkapott leveleidet és az üzeneteidet, és ezekkel kapcsolatban pedig nem sok más mondani valójuk van, csak a tények közlése, és ezt úgy hívjuk, hogy tényközlés. Volt nekünk sablon párbeszéd szintünk, most eljutottunk a második kommunikációs szintre, amit tényközlésnek hívunk, és aztán van a harmadik kommunikációs szint, amikor mondjuk fölmész a szobádba, és megbeszélitek mondjuk 10 órakor a cég stratégiáját a különböző kollégáiddal. Véleményt cseréltek, kicseréltek a gondolataitokat. Ezt gondolatok és vélemények szintjének nevezzük. De mi lesz este, amikor hazamész? Amikor hazamész, megvan-e az a bizalmi légkör, amit te teremtettél otthon a családodnak, amit 4-es kommunikációs szintnek nevezünk, és ez pedig az érzések és érzelmek szintje. Vajon mersz-e őszintén beszélni az érzéseidről, és vajon vagy-e olyan állapotban, és teremtettél-e olyan feltételeket, hogy merjenek neked őszintén beszélni az érzéseikről? És aztán mi az 5. kommunikációs szint? Amit úgy hívunk, hogy nyitott, meztelen, őszinte kommunikáció. Amikor nincsenek titkok, nincsenek semmiféle rejtett dolgok, amikor kitárhatod magad és teljesen átlátszó tudsz lenni. Elárulok neked egy titkot, de ehhez kérdeznem kell valamit. Szerinted mi az öröm ellentéte? Nem a fájdalom, rosszul gondolod. Az öröm ellentéte az az érzéketlenség. Az egyik oldalon áll ugyanis az öröm és a fájdalom, amik együtt járnak. És persze nem akarjuk, hogy fájjon, és nem akarjuk, hogy rossz legyen nekünk, és ezért kizárjuk az érzéseket az életünkből. De a kérdés az, hogy meddig akarod még ezt csinálni. Menj most haza, vagy ha otthon vagy, akkor menj át majd a másik szobába a gyerekeidhez és a feleségedhez, és tárd ki az érzelmeidet, és jussatok el a 4. kommunikációs szintre. A házi feladat a következő. Most arra kérlek, hogy mérd föl a kapcsolataidat. Mérd föl, hogy kivel vagy sablon kommunikációs szinten, kivel vagy tényközlési kommunikációs szinten, kivel vagy gondolatok, vélemények szinten, kivel jutottál el érzések, érzelmek szintjére, és kivel vagy a meztelen, nyitott, őszinte kommunikáció állapotában. És arra kérlek, hogyha ezt nem tudtad megtenni otthon a családoddal, akkor ma legyen ez a feladatod, és jövő héten erre koncentrálj. Örülök, hogy találkoztunk, ennyit akartam mondani. Szervusz!